Viccel készül. Jó lesz. Mégis nem sikerült. Csak folytatásokkal utána. Szeretnék egy riportot készíteni veletek így a világ megváltás ötletéről. Mi a véleményetek erről? Micsoda? Hogy ez... Szállom én ezt a dolgot. Nem, komolyan. Egyszer majd elmagyarázom a világ lényegét, hogy Dános Zsolt is mondtad, ez nem most lesz. Dános Zsolt azt mondta, hogy komolyan szeretnék beszélni vele. De életnek célja úgy, hogy kvázi valami cél az olyan nincsen. Tehát az életnek célja az, hogy élünk, tehát önmaga. És ezért az életet tánccal, énekkel kell dicsőíteni, nem pedig halott szenteket, szét faragott embereket imádni, hanem élni az életet, és magának így emelve tulajdonképpen a természet szentélyén. Varázsának gondoltak a másik fel, hogy a halál végül is mire jó. Ugye? Előre kezdve.